És akkor most Závetszky Tiborral folytatjuk. Sátor Alja-Újhelyen ül a telefonvonal másik végén a DK országgyűlési képviselőjelöltje. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! És azzal kapcsolatban hívtuk föl, hogy ugye a múlt héten bejárta a sajtót, hogy a csecsemő és gyermekosztályt a múlt héten 3 napra be kellett zárni a Sátor Alja-Újhelyi kórházban, mert az osztályvezető főorvosnak családi ügyekre hivatkozva ő nem tudta vállalni ezt a munkát. Aztán most ő visszatért, tehát hogy úgy tűnik, mintha ez a dolog rendeződne, de hát azért talán ez nem normális eset, hogy egy orvoson múlik, hogy van-e egy komplett osztály, vagy nincsen. Milyen a hangulat ezzel kapcsolatban most a városban? Mindenki megnyugodott, vagy azért ez a rizikó ott van? Jó reggelt, köszöntöm én is a nézőket. Azt nem mondhatnám, hogy megnyugodott volna a város, illetve pozitív hangulat lenne. Az mindenképpen örömhír, hogy átmenetileg meg tudták oldani a gyermekosztály újból üzemeltetését, de ahogy azt elmondtuk tegnapi sajtótájékoztatón is, ez nyilvánvalóan csak egy tűzhatás. Viszont, hogyha ég a ház, akkor nem elég egy pohár víz arra az égő felületre, hiszen tudomásunk szerint több olyan osztály van, ami hasonló kritikus helyzetben van, és érintett annak kapcsán, hogy a közeljövőben ugyanígy bezárhat, hogyha egy orvos föláll. Meg tudja nevezni név szerint ezeket az osztályokat, hogy melyek lehetnek érintettek? Tudomásunk szerint a sebészetitalivel gyakorlatilag bármik. Aha. Az a probléma, hogy mint ahogy a gyerekosztályra is folyamatosan keresnek orvosokat, vagy nem találnak, vagy pénz sincs arra, hogy felvegyenek orvosokat? Emberi erőforrás hiány van, ez azt jelenti, hogy azok az orvosok, azok a gyermekorvosok, akik eddig vállalták ezeket a feladatokat, már nyugdíjkorhatár közelében vannak, illetve ugye Borsod-Abolcs Zemplén megyének ez a része, de az egész megyét mondhatnám, igazából sajnos valóban egy leszakadó térség, ide nem jönnek dolgozni orvosok, gyakorlatilag a fejlettebb nyugati országoknak képeztünk ki szakembereket. Nyilvánvaló, ugye, ahogy elmondtuk, a DK meg akarja állítani ezt az orvos migrációt. Kormányváltás utáni első napon, ahogy ígértük, másfélszeresére növeljük az orvosok és ápolók bérét. Azt gondoljuk, hogy ez az alapvető feltétele annak, hogy az ő munkájuk megbecsülést találjon. Ugye azt fontos megemlíteni, hogy a kórház igazgatója is hangsúlyozta, hogy nem egészen egy éve ugyanígy leállt egy rövid időre a gyermekosztály működése. Magyarán ez egy hosszú ideje meglévő folyamat, ami nem biztos, hogy azonnal segít az, hogyha felemelik másfélszeresére a béreket, mert hogy ugye Nyugat-Európában nem másfélszeresével keresnek többet az orvosok. Igen. Tragikus a helyzet, tragikus az, hogy már egy évvel ezelőtt is szó volt erről. Tudomásunk szerint ez az orvos azóta jelzi, egy éve folyamatosan jelzi, hogy el szeretne menni, most elégelte meg, ugye amikor 3 nappal ezelőtt, 4 nappal ezelőtt gyakorlatilag megszűnt az ellátás. Nyilvánvalóan, hogy nem csak a bérek az okai, viszont ezek az orvosok, akik itt dolgoztak, vagy az orvosok itt dolgozott, is túl volt terhelve, hiszen volt olyan alkalom, hogy 30 napból 35 ügyeletben volt, valójában ezt nem lehet bírni. Nem tud non-stop dolgozni senki. Ugye ennek az ügynek volt egy sajnos tipikusan magyar leágazása is, amikor ugye Abdul Gafor Faris főorvosról van szó, és amikor ő bejelentette a távozását, akkor a kórház egy másik főorvosa a Facebookon migráns insztinek titulálta azt, ami történt. Ebben az ügyben van-e fejlemény, hogy valaki ezt így kommentálja a kórház részéről? Hát nézze, igazából azt kellene megkérdezni, aki ezt kommentelte. Ehhez én, illetve a mi pártunk személy szerint nem kíván hozzáfűzni semmit. De ezzel van, aki egyetért ott a városban, vagy azért, tehát hogy mondjam, szomorúak és furcsálják az ilyen típusú kommenteket? Vagy van, aki ezt tényleg ennek tudja be? Nagyon vegyes a hangulat, és azért nem tudnék erre pontosan választ adni, mert mi sem tudjuk pontosan, hogy van ennek valóság alapja, vagy sem. Már hogy migráns hiszti miatt távozik az orvos? Igen. Már most ezt hogy érti? Hát nézze, az, hogy valaki ezt a kommentet fűzi hozzá, ott ugye egy kollégáról volt szó, az az ő véleménye. Azt mondom, hogy erről őt kellene, hogy megkérdezzük. Alapvetően az emberek véleménye, azt mondom, teljesen vegyes. Igazából a legtöbb vélemény az mégis azt mutatja, hogy itt az orvos nem volt megbecsülve, nem volt elismerve, illetve hogy túl fáradt már, mondhatnám én. Závetszky Tibor, köszönöm szépen, hogy tudtunk beszélni.